Sziasztok! A mai napon a Dunán fogok horgászni. Finom szerelékes, hosszú ellőkés féderrel kifejezetten keszegeket szeretnék fogni. Hajnalban érkeztem, a felszerelésemet már kipakoltam, közben volt időm arra, hogy szemügyre vegyem a vizet és a horgászhelyemet. Hát mit nem mondjak, nem túl kedvezőek a körülmények, magas a vízállás, a vízszintje emelkedik, és rengeteg nyárfapihe van a vízben. Ezek mind nem fogják megkönnyíteni a dolgomat, de nem is egy könnyed horgászatra készültem, számoltam ezzel a helyzettel. Ha mindig arra várnék, hogy legyen szabadidőm és megfelelő körülmények, nagyon keveset horgásznék a Dunán. Ezzel szemben én inkább szeretnék valamilyen megoldást találni, hogy áthidaljam ezeket a nehezítő körülményeket. Ha érdekel egy hosszú ellőkés, finom szerelékes, keszeges horgászat a Dunán, így nyárfapihe szezon kellős közepén, tarts velem! Ahhoz, hogy valamilyen problémára megoldást találjunk, így horgászat közben, ahhoz magát a problémát érdemes először szemügyre venni. Nekem két nehezítő körülményem lesz a mai nap során. Az egyik az emelkedő vízszint, és a rengeteg nyárfapihe, horgász szaknyelven a szösz. Úgy gondolom, hogy ez hasonló szitokszó, mint például a törpeharcsa, szeretnénk őket elkerülni. Magas vízállással az év több szakában is lehet igazából találkozni, mert semmi meglepetés nincsen. Szerencsére nyárfaszösz csak ilyenkor a tavaszi időszakban van. Ilyen áradó víznél kevesebb a horgászhely, azok is kényelmetlenek, nagyobb a víz sodrása és több a hordalék. Faágakat, egyéb növényi származékokat hoz a partról a víz, amik beleakadnak a szerelékünkbe. Most ezen felül még itt van nekünk a szösz is, ami a nyárfáról hullik, és tömegesen elterül a teljes vízoszlopban. Ez is ráakad a főzsinórra, elhúzza a szereléket, kihúzáskor egy tömör, szoros csomóvá alakul, amiben beleakad a dobóellőke csomója. Jobb esetben átjön a spiccen, és legitározzuk a damírról, rosszabb esetben megakad, nem lehet behúzni. Ez olykor a szerelék elszakadásával, vagy nagyon rossz esetben a spicc eltörésével jár. Hát ezek mind nagyon kellemetlenek, ezért több trükköt is bevetek majd, hogy elkerüljem ezeket a problémákat. Hát röviden összefoglalva, jó helyválasztás, megfelelő elhelyezkedés a parton, egy rövid dobótáv és a dobóellőke mellőzése segít majd nekem elkerülni ezeket a körülményeket. Sokszor horgáztam már ezen a horgászhelyen, mondjuk ez a Duna nagyon sok szakaszán lévő horgászhelyre igaz. Kifejezetten olyan helyszínt választottam ma, ahol a partvédő kövezés mentén mély víz van, itt van értelme a rövid távra történő horgászatnak, sekély vízben azt gondolom ez nem működne. A rövid táv miatt kevés főzsinór lóg bele a vízbe, kevesebb hordalék vagy szösz tud ráakadni. Egyik benyúló köves helyen tettem le a ládámat, nem csak lefelé dobok, hanem a dobás irányába is helyezkedem el, így inkább alulról találja meg a hordalék a főzsinort, kihúzáskor nem feltétlenül szedi azt össze. Tőlem lefelé egy kisebb öblös rész van, a benyúló kövezés, amin ülök, kicsit meg is fogja a hordalékot szerencsére, de segít jobban ráfordulni a vízre is. Próbálok minél közelebb ülni a vízhez, és minél jobban felemelni a botom spiccét, ezzel is igyekszem minimalizálni a főzsinór elakadását.
dobóelőkét kifejezetten a csomója miatt szeretném mellőzni. Erre azt a megoldást találtam, hogy a monofil főzsinór helyett és dobóelőke helyett telifonottat fogok használni. Én nem annyira szeretem ezt a megoldást, bár lehet, hogy csak megszokás kérdése, de nekem akkor is nagyon furcsa az, hogy nulla nyúlása van a fonott főzsinórnak. Ez azzal jár, hogy jobban kell figyelni. Kapáskor nem szabad nagyon bevágni, sőt abszolút nem kell bevágni, csak simán ki kell húzni, és amikor kifelé húzzuk a halat, akkor is jobban kell ügyelni, nehogy kiszakadjon a horog a hal szájából. Ahhoz, hogy ezt egy kicsit tompítsam, meghekkeltem a végszerelékemet. Nem kell nagy dologra gondolni, egy roppant egyszerű megoldást találtam rá. Semmi ördöngőség nincsen benne, annyi a trükk, hogy bekötöttem egy erőgumit a kosár és a horogelőke közé, ami kicsit kompenzálja a rövid horgásztávot és a fonott főzsinort. A szerelékem további része áll egy horogelőkéből, ami fluorokarbon, 18-as méretű, erre egy 12-es horgot kötöttem fel. Több horogelőkét is kötöttem, 70 cm-eseket, rövidebbet ennél biztosan nem fogok használni, ez a minimális hossz, amit fel fogok tenni. Nem akartam sok előkével készülni, inkább beteszek egy toldást, hogyha hosszabbítanom kell. Ezzel könnyedén tudok játszani, tudom hosszabbítani, rövidíteni, így nem kellett egy csomó előkét előre kötnöm. A saját kosarammal horgászom, ez még tesztfázisban van, de tökéletesen működik ez a konstrukció. Erre a horgászatra a legkisebb méretű 4 soros kosaramat fogom majd használni. Azt gondolom, hogy a pontos horgászat sokkal fontosabb, mint az, hogy sok etetőanyagot juttassunk be a vízbe. Erre a horgászatra egy 330-as, 80 g-os botot fogok használni. Erre egy ráillő kisméretű orsót tettem fel. Sokszor horgáztam már ezzel, ez az összeállítás ez tökéletesen harmonizál. Meggyőződésem, hogy a nyárfaszösz a mechanikai hatásain kívül egyébként is nehezítik a dolgomat, mivel szerintem ezt örömmel fogyasztják a halak, természetes tápanyagként van jelen a vízben, így bőven van a csalimnak konkurenciája. Azért nem riadok meg a helyzettől, próbálok a halak számára csábító falatokat bejuttatni a vízbe, és felkelteni az érdeklődésüket. Arra appellálok, hogy a kenyér nevű etetőanyag beltartalma és ízvilága a horgom köré csalja majd a halakat. Ezt szerintem érdemes kiegészíteni élőanyaggal és magvakkal. Egy kiló etetőanyagot kevertem be, szerintem ez elég lesz ez a reggeli néhány órás horgászathoz, főként, hogy teszek hozzá még búzát, csemege kukoricát és kevés csontit is. Mindig fokozatosan adagolom a magokat és a csontit a kosárba, nem keverem bele őket az etetőanyagba. Igyekszem kipuhatolózni, hogy mi is tetszik jobban a halaknak, egy horgászat közben rájönni arra, hogy milyen adalékot is tegyek az etetőanyagomhoz, hogy a pikkelyesek kedvében járjak. Csaliként végtelenül egyszerűen csontit fogok majd feltenni, 1, 2, 3 szemet, éppen hogy hozza a helyzet, majd igyekszem megfigyelni, hogy melyikre reagálnak jobban a halak. Csak azt látom, hogy éppen csak csipegetnek, néhány húzásom van, vagy nem akadnak meg a kapások, akkor beteszek egy toldást a horogelőke és a erőgumi közé. Fokozatosan növelem majd, addig, amíg el nem érem a megfelelő hozt. 10, 20, 30, 40, akár 50 centig is könnyen fel tudok menni, ezt könnyen tudom majd variálni. Amikor kifejezetten keszegezek, mint ahogy most is, akkor kizárólag egy botot használok. Ez akkor is aktív horgászat, hogyha netán kevés halat fognék, vagy kevés kapásom van. A másik dolog, ami egész biztos, hogy pontosan horgászak, kiakasztom a zsinórklipszet, és egy megadott pontot próbálok kiszemelni, egy fix pontot a túloldalon, és abba az irányba dobálni, hogy pontosan horgásszak. Még egy apró
trükköt, vagy egy apró megoldást fogok használni. Közben bedobok és csalizok, így szerintem könnyebb lesz majd megmutatni. Most 2 szemcsontit fogok majd feltenni. Teszek bele lefolytott csontit, kevés búzát, kevés csemege kukoricát. Jól megtöltöm a kosaramat. Vigyázzok, hogy ne akadjon el semmiben a horogelőkém. Fix pont a túloldalon. És ilyenkor, amikor vízbe ér a kosár, 2 tekerek az orson, egy kis zsinort lopjak el, megvárom, amíg leér a zajzatra az etetőkosár, és úgy állítom meg a botot, hogy még tudjak 1-2 tekerésnyi damilt ellopni. Ez a megoldás roppant egyszerű, de nagyon praktikus. Érdemes alkalmazni, nem kerül semmibe, csak egy kicsit oda kell figyelni. Ezzel némi időt lehet nyerni, hogyha nagyobb halat akasztunk, akkor rá tudjunk arra készülni, hogy ki kell majd adni a klipszet, és visszaforgásgátlóval tudunk neki némi damilt adni. Szerintem valami szebb keszeg lesz. Minden esetre ott tartom a visszaforgás gátlónál az ujjamat. Ha netán kellene, akkor ki tudjam akasztani. Hát úgy látom, erre nem lesz szükség, de mégiscsak. Már nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fog fogni. Na, hát egy nagyobb leánykoncér, egy első ránézésre. Megvan. Nem mondom, hogy annyira elfáradt. Hú, de szép. Azt a de szép koncér. Édet hal, gyorsan vissza is engedem. Ilyenkor nyárfapihe szezonban ajándék az ilyen szép hal. Na. Menj az utadra. Hú, ez nagyon jó volt. A nap lassan átbukik a fák lombja felett, ez jelzi a horgászatom végét. Nagyon jól éreztem magamat, szép helyen voltam, és halat is sikerült fognom. Hát a siker mindig relatív, azt gondolom, hogy ilyen körülmények között az, hogy egyáltalán normálisan tudok horgászni, az is már önmagában sikernek tudható be, az, hogy halat sikerült fognom, habatortán.
Jól működtek a megoldásaim, hát aki nem hiszi, járjon utána. Én már évek óta foglalkozom azzal a kérdéssel, hogy így nyár-fasz szezonban milyen megoldásokat lehet alkalmazni. Szóval azt mondom, hogy menjetek ti is horgászni. Fontos, hogy vigyázzatok a környezetre, ne szemeteljetek, hogyha szemetet láttok, szedjétek össze és vigyétek haza. Ugyanígy a megmaradt, bekevert etetőanyagot is vigyétek haza magatokkal, ne öntsétek bele a vízbe, ne hagyjátok itt a parton. Remélem tetszett a kis videóm, találkozunk legközelebb is, addig is görbüljön, sziasztok!